Sziasztok! Ebben a videóban bemutatjuk a 8 csatornás SMT N8001 típusjelű digitális rögzítőt és az első beállítások lépéseit. Ez a rögzítő 8 kamera fogadására képes, de a többi verzió, a 4, a 16, 36 vagy nagyobb csatornaszámmal rendelkező rögzítők beállítása ugyanezen módon történik. A csomagban 3 fő egységet találhattok. Az első a külső tápegység, maga a rögzítő berendezés és a kezeléshez szükséges USB segér. Az előlapon semmilyen kezelőszerv nincs, mindössze 3 LED-et találhattok. Az első LED a rögzítő és a felhő kapcsolatát mutatja, ha az kéken világít, akkor a kapcsolat rendben van. A második kék LED azt jelzi, hogy a merevlemez működőképes és a kamerákról érkező videostream rögzítése folyamatban van. A harmadik LED vörös színű, ez a készülék bekapcsolt állapotát jelzi. Normál esetben mindhárom LED folyamatosan világít. A készülék hátlapja már sokkal érdekesebb. A bal felső sarokban találhatjátok a tápellátás főkapcsolóját, ezzel tudjátok áramtalanítani a készüléket, alatta pedig a tápegység csatlakozóját, ezen keresztül kapja meg a rögzítő a 48 voltot. Innen jobbra található a 8 darab LAN ajzat, ahova majd a kamerák fognak csatlakozni. Minden kamera külön ajzatra csatlakozik UTP kábelen keresztül, a kommunikáció és a tápellátás állapotát a csatlakozóba épített ledek jelzik. Minden ajzat egyben a tápfeszültséget is biztosítja a kamerák részére. A következő LAN ajzaton keresztül csatlakozik a rögzítő az internetre, így az élőkép vagy a rögzített anyag távolról is megtekinthető. A HDMI csatlakozóra ráköthettek tévét vagy monitort. A HDMI melletti VGA konnektor inkább a monitorhoz javasolt, célszerű minél jobb felbontású kijelzőt használni. Ezután következik a két USB csatlakozó, ide jön az egér és a pendrive, ha videóanyagot akartok kimenteni. Végül az audio ki- és bemenet található, mely segítségével kétirányú audio kapcsolatot tudtok létrehozni a kamerákon keresztül. A következő pár percben összeállítok egy egykamerás rendszert. A legelső lépés, hogy a főkapcsolót kikapcsolt állapotba helyezem. Ezután csatlakoztatom a külső tápegységet a rögzítőhöz. A routertől jövő LAN kábelt bedugom a különálló LAN csatlakozóba, ezen keresztül csatlakozik a rögzítő a világhálóra. A monitor HDMI kábelét is csatlakoztatom, majd az egér USB kábele következik, ezt az egyik USB portba dugom. Ezután egy rövid LAN kábellel összekötöm az IP kamerát a rögzítőbe épített switch 1-es portjával. Az audio csatlakozókat most nem kötöm be. Ezzel gyakorlatilag készen is vagyok az egykamerás rendszerrel, innentől nincs más hátra, mint a tápegység 230 voltos kábelének csatlakoztatása. Ha ez is megvan, indulhat a teszt. A főkapcsolóval bekapcsolom a rögzítőt, ekkor minden LED felvillan egy rövid időre, majd a rögzítő és vele párhuzamosan a kamera is elkezd bootolni, azaz betölti a szoftvert. A kamera LAN csatlakozója mellett is sárga és zöld LED. A megfelelő tápellátást és az adatkapcsolat létrejöttét jelzi, a net felőli csatlakozó esetében pedig a sárga LED az adatkapcsolat létrejöttét, míg a zöld az adatforgalmat mutatja. A bootolás körülbelül 1-1,5 percet vesz igénybe. Amennyiben helyes a hálózati beállítás, a net felőli LAN zöld ledje is elkezd aktivitást mutatni, vagyis a rögzítő elkezd adatokat küldeni kifelé. Ez idő alatt a kamera is üzemkész állapotba kerül, és a kamera csatlakozóján gyors ütemben villogó LED azt mutatja, hogy létrejött a videófolyam a rögzítő és a kamera között. Az előlapon 3 LED-et találhattok, az első LED a rögzítő és a felhő kapcsolatát mutatja, ha az kéken világít, akkor a kapcsolat rendben van. A második kék LED azt jelzi, hogy a merevlemez működőképes és a kamerákról érkező videostream rögzítése folyamatban van. A harmadik LED vörös színű, ez a készülék bekapcsolt állapotát jelzi. Normál esetben mindhárom LED folyamatosan világít. A következő videóban azt láthatjátok, hogy kell végrehajtani az első beállításokat. Köszönöm, hogy megtekintetted ezt a videót.